Sziasztok! Most azt fogom bemutatni, hogy hogy lehet a régi csempére vagy járólapra ráragasztani az új járólapot úgy, hogy ne kelljen felbontani a régit. Először fel kell takarítani drótkefével, teljesen portalanítani kell. Utána ezt össze kell porszívózni, és 14 négyzetmétert is még egy órás munka. Jól lehet látni, hogy átlósan felcsiszoltam. Ezt most fel kell porszívózni és fel kell mosni. Ez, amit itt láttuk, ez 20 perces munka volt. És az egészet minden kell csináljam. Úgyhogy... Hogyha pár csempe feljön, akkor azt el kell szedni, mert különben nem lesz jó a végeredmény. Úgyis az ki lesz öntve a padlókégyeitől és megy a csempe. Mert különben patvisnyével érdemes kopogtatni. Szépen felkeverjük az oldalait. Az egészet meg kell csinálni. Most az oldalait fogom megcsinálni először, utána a terihengerrel az egészet. A fogákat ecsettel, de terihengerrel is, meg lehet ecsettel is, ez nem olyan nagy távolság, nem olyan nagy felület, ezt a ecsettel csinálom. Ez, amit most láttok, ez 10 perces munkaeredménye, kb. Egyen 2,5 négyzetméter. Erről az időre 15 négyzetmétert lehet tudok csinálni. Van, és lehet látni, hogy szépen szárad. Kicsit hátrébb. Ennyi, ez ki megszáradva. Erre teszem föl a padló kiegyenlítőt, amit egy vékony rétegbe fogok rátenni. A levegőt jól ki kell szedni. Kötött, és most jön a csempe ragasztó szöget, és már elkezdtem a ragasztónak a lekenését. Első két sort úgy csináltam, hogy előre berajzoltam ceruzával, és lehet látni, hogy a derékszögem hol jár, ezért kisebb a rontási lehetőség. A sarokban, szárkában, és ugye a csíka derékszög, itt látható. Padló kiegyenlítő, alatta kötőhéj, így néz ki eddig. Másfél órán belül ilyen eredményt értem el. Kiszedtem a fogkereszteket, és elkezdem holnap. Befejezem a másik oldalát. Letettem a lábazatot, és most fugázás előtt vagyok. Fugázás előtt ki kell porszívózni a kisebb fajta szemetet, a
ami a munkák alatt jött létre, ki kell takarítani a csempőragasztótól, és jöhet a porszívózás. Hát a fogánál a szegővel kezdem, és ezt a szintet úgy tudom elérni, hogy kitézázom, itt még nincs megcsinálva. Kitézázom, és ugye így nem lesz a tapéta összefugázva. Kikentem, és most jön az, hogy szivacs, víz, és le kell mosni az egészet száradozva. Hát így néz ki felmosás után. Kéne szépen fugázva ki is. El van mosva. És így meg lehet előzni azt, hogy újra kell festeni. Mindenki láthatja szépen a fehér kis csíkot. Nézzük, most felszárad és fel kell mosni még az ötször. Betézeztem, mert a szegővel kezdek mindig, és hogyha az megvan, akkor jövök be egy-két csempét. Itt már kész van, csak le kell szedni, de megvárom, hogy megszáradjon, hogy nehogy összepiszkoljon vele a falat. Ki van fugázva, le van mosva, szárva, húzva, várjuk, hogy megszáradjon. Itt már szárad, és utána húzom le. Csempézés vagy árvalkozás. Amatőr módon csináltam, amit csináltam, úgyhogy lehet kritizálni, de megcsináltam. De aki megnézi a videómat, és ugyanúgy amatőr, mint én, az tudja, hogy kell már csinálni, mert kap inspirációt, útmutatást. Sziasztok!